Jó, respekt és tisztelet Zsoltinak, a békának, a halálos leveli stílus megalapítójának, a négylábú aranytechnika megújítójának, a kétértű stílusok nagy tudójának, akit kiközösítettek Ebi halkorába, mert később nőtt ki a jobb meső lába, aztán egyedül vándorolt mocsáról mocsárra, rátalálni az egyetlen igaz stílusra. Ki tudja, meddig tanult, de most itt van és legyőzhetetlen. Bárkivel nyíltan kiáll, aki megsérti a vadon törvényét. A sasnak is a múltkor lerúgta a vesélyét. Béka. Zsolti a béka, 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 Zsolti a béka. Zsolti a béka, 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 Zsolti a béka. Zsolti a béka, figyeld, hogy nyomja le épp a környezetszennyezők.